15 évesen, nagyon korán a Szabadság ököljoga című Fassbinder film, ami egy Fassbinder sorozaton belül vetítették a Gödöllői Műfázba, amit volt szerencsém látni, és ez a találkozás a Fassbinderrel tulajdonképpen, nem csak ebben az egy filmjével, hanem ezzel az 5-tel, amit akkor láthattam. A mai napig a kedvenc filmem egyébként a Félelem megeszi a lelket tőle, és az egészen elképesztő hatással volt rám. Az ő világlátása, a szolidaritása, toleranciája, együttérzése, miközben rettentő radikális és rettentő provokatív. És hogy lehet azt csinálni, hogy egyszerre van jelen az a vágy, hogy megmutassa magát a legbelül, és az a részvét, hogy tulajdonképpen én egy ugyanolyan ember vagyok, és hogy ezt tessék megérteni. És ez engem nagyon felkavart, nagyon tetszett, és azt éreztem, hogy utána, ezután a találkozás után én nem tudok ugyanúgy gondolkozni a világról, mint előtte. Nekem ez volt a Fassbinder. És jóval később volt még egy találkozásom, egy teljesen másfajta valójában, az a Wong Kar-wai nevű hongkongi rendező és a Happy Together című filmje. Érdekes volt, hogy ez a film is nagyon lenyűgözött, és akkor az úgy erősen benne van, szerintem a Nincsen nekem vágyam semmit című filmemben erősen benne van a Kar-wainak a hatása, meg a Fassbinderé is. A Nincsen nekem vágyam semminek az ötlete részben a Zsótér Sanyi barátomtól jött, aki az egész történetben egy ilyen napló részletet mutatott nekem a férfi prostituáltak a Korzón című történet, ez ugye a 90-es években vagyunk. És annak a végén kaptott el engem, de azért ez egy korábbi történet. És ugye ebben a művészkörökben, vagy színész közegben nem volt azért nagyon egzotikus ez a téma, szerencsére. Aztán, amikor elkezdtem a filmen dolgozni, ugye, aminek a főszereplője a Nagy Ervin és a Rába Roland volt, ugyanaz a pszichológia határozta meg a dolgot, vagy karakterépítés határozta meg a dolgot. Sose gondolkoztunk úgy azon, hogy ez valami más típusú szerelem. Én félek is ennek a sztereotípiáitól, vagy a csöpögősségétől sokszor, és azt hiszem, hogy ez nem, nekik ez ugyanúgy a levegőjük, az anyanyelvük, ugyanúgy vannak kiszerűségei, nagyszerűségei egy ilyen karakternek, mint bármelyiknek. Szóval nem tudom azt mondani, hogy máshogy készültem volna, mint bármelyik filmem, bármelyik karakterére. Az biztos, hogy szimbolikus, hogy ez volt az első filmem, azért így jöttem filmem. Nyilván azért is csináltuk, mert ez iszonyatos hiány van ebből. És hogy mondjam, bizonyos értelemben Oli úr a Szomszédokban is nyújtott valamit ennek a témának a szélesei elfogadtatásáért. Van egy hangulat, ami nekem nagyon vonzó hangulat, és ez a hangulat az a Jean Genet-nek a hangulata, az írónak és a könyveinek a hangulata, és ez az egészen ultra stilizált világban, ami mondjuk a Körel, a Fassbindertől a Körel, ami majdnem, hogy ABC-szerűen összegyűjt egy ilyen kikötőnek, a félvilágnak, a stilizáltságnak, a megjátszásnak, a valóságnak, a nem tudom, valami olyan keverékét, ami borzalmasan vonzó. Tehát azt mondom, hogy Brad Davis a Körelből, azt úgy kiraknám, hogy ő egy sztereotípia, egy ikon és egy férfi karakter, ami mögött nekem nagyon sok egyéb, nagyon sok más férfi tulajdonság is belekerül, amivel én kapcsolatot tudok teremteni. Ez az átöltözés filmek, amiben az van, hogy szerepet cserélünk, abban vannak nagyon jók. Tehát akár csak Van, aki forron szereti. Azt hiszem, hogy a Viharsarok című film ki is állt, és nagyon keményen próbálja képviselni azt, hogy nem csak a mainstreamben van erre szükség, hanem igenis abban a gondolkodó, utálom ezt a szót, hogy művészfilmes világban, ami egész egyszerűen ezt egy filozófiai síkra is tereli, és azt mondja, hogy ennek az elsődleges kérdés az mégiscsak a szabadság, és a szabadságnak a foka, amit én megélhetek, vagy mint egyén meg kell, hogy éljek ebbe. És tulajdonképpen ez a téma jelenleg a mainstreamben jobban virágzik, mint a komoly művészetben. Ami egy komoly film ebben a témában, az sokkal többet tud tenni egy ilyen témáért, mint adott esetben a sztereotípia mélyítése. Szóval azt hiszem, hogy sokkal nagyobb előremozdulás volt a mainstreamben, ami üdvözlendő, hurrá, de azt hiszem, hogy nagyon mellé kéne zárkózzon
az a réteg, amikor ez már nem azon a szinten jelenik meg az elfogadás, hanem sokkal inkább az egyén szabadságának a szintjén, hogy ez nem kérdés, hogy minden egyénnek ezt a saját szabadságát meg kell élje, és a saját szabadságában meg kell élni a másik szabadságát egyszer sem.